Sziasztok! Dr. Vas Viktória vagyok, szakgyógyszerész, és ebben a bevezető videóban definiálni szeretném, hogy mi is az a bőr, és mi az, amit tényleg érdemes tudni róla. A bőr szerepe testünk működésében egyszerűnek tűnhet, mégis érdemes vele foglalkozni, hiszen bőrünk által válunk külsőleg azzá, akik vagyunk. Bőrünk megjelenése meghatározza, hogyan érezzük magunkat a mindennapjainkban. A bőr a legnagyobb szervünk, és pont olyan fontos, mint az agyunk, a vesénk vagy a májunk. Mindenki számára ismert szerepei, hogy véd minket a külső fizikai hatásoktól, folyamatosan körülvevő kórokozóktól, és fontos szerepe van a D-vitamin termelésben. Talán kevesebbet beszélünk róla, de ezen kívül szabályozza a testhőmérsékletünket, illetve az itt lévő idegvégződések felfogják a külső ingereket a környezetünkből. Összességében testünk mindennapi jó működésében fontos szerepe van a bőrünknek. Pont ezért érdemes tényleg odafigyelni rá. Valakinek ez több munkát igényel, valakinek kevesebbet. Pont olyan ez, mint hogy valakinek a szíve rossz, valakinek az emésztőrendszere, valaki egy fél kocsi árát költi el a fogaira, van, aki pedig a bőrével szenved. Összességében, hogy megértsük bőrünk működését és megfelelő ápolási rutint tudjunk kialakítani magunknak, fontos, hogy értsük a felépítését. Ellenkező esetben nem fogjuk érteni, hogy miért jó vagy rossz valami nekünk. A bőr 3 részből épül fel. Hám, írha és bőralja, pedig csupán csak 1-1,5 mm vastag. A hám a bőr legfelső vízálló rétege, mely további 2 részre osztható. A hám legfelső szabad szemmel is látható része a szaru réteg. A szaru réteg elhalt sejtekből áll. Ezt onnan tudjuk, hogy ha mikroszkóp alatt megvizsgálnánk ezeket a sejteket, akkor észrevehető, hogy sejtszervecskék eltűntek. Ezek az elhalt sejtek egy egybefüggő, zárt felületet hoznak létre, mely véd minket a fizikai behatásoktól, a kémiai ingerektől, illetve a folyamatosan minket körülvevő kórokozóktól. A hám alsó része pedig a keratinocita réteg, mely furcsa szó, onnan kapta a nevét, hogy az itt található sejtek 95%-a keratint termel. Jó tudni, hogy a keratin egy hosszú, rostszerű anyag, mely egyébként a selyemben és a pókhálóban is ott van. Ez adja a bőrünk fizikai stabilitását. Ezen kívül egyébként itt találhatóak még meg a receptorok, melyek felfogják az ingereket és továbbítják azt az agyunk felé, a melanociták, melyek a bőr barnulásában vesznek részt, illetve a verejték és fagyúrigyek is itt találhatóak. A bőr középső rétege az úgynevezett írha. Ez kollagén és elasztin rostokból épül fel, mely a bőr rugalmasságát és ellenálló képességét adja. Itt találhatók immunsejtek is. Ezt azért fontos hangsúlyozni, mert az immunrendszer fontos része a bőr is, melyet dermális immunrendszernek nevezünk. A dermális immunrendszert a hám és az írha együtt alkotja, ugyanis ezek folyamatos és aktív kapcsolatban vannak egymással. Jó tudni, hogyha az írhát is érinti egy sérülés, akkor az maradandóheggel gyógyul. A bőr legalsó rétege az úgynevezett bőralja. A bőralja alapvetően zsírszövetből épül fel. A zsír felelős a testünk hőháztartásáért, illetve energiaraktárként is szolgál. Ez a réteg alatt már közvetlenül az izomrostok található. Jó tudni, hogy fogyáskor ugyan ebből a rétegből vesztünk először zsírt, de mégis megfelelő táplálkozás nélkül azonnal elindul az izmok bontása is.